Erdélytől Ajkáig elpusztultak a templomok, a tornyok. A templomok a rezonátorházak, a tornyokba a rezharang, a rezonátor. A templomok alatti barlangokban a víz rezgetése, a magig ható tudás, az arisztokráciája, aminek a felső nyomai tűntek el egyformán, mint ahogy betemetett árkok, összegyűjtött gyárak, téglagyárak, üveggyárak egyforma módon. A betemetett árkok mentén eltűnő víz, üres kutak, inni helyett hinni járnánk, ha volnának egyáltalán templomok, de templomok helyén keletkezett újabb történetek, ezek a gyárak egészen más szolgálnak. Megmérgezett földön kiírtott gyógynövények, büntetés alá került gyógyítók, olyan tudományok, amik valódi világot teremtettek annak, aki itt ezen a magyar földön magyarul élt. A törvényhozók 1000 éve ugyanazok, ez az államalapítás nevű bűncselekmény máig tart, máig napig húzódik, visszamenőleg 500 évenként kimutatható a tömeggyilkosság szisztematikus volt, egyszerűen látszik, nem kell hozzá nagy tudomány. Már párszor felsoroltam, de a jézusi keresztre feszítés, a Attila-féle gyilkosság, aztán Koppányi széttépés, aztán a mai hitellel gyilkolt jövő, a tönkretett világunk egyértelmű szándékos lebénítása, a jövő működésének a megakadályozása, a bezárt bányák, ez mind az itt maradt rablógyilkosok műve. Az, hogy egy Európa parlamenti határozat hogyan tud úgy szólni, rám vonatkoztatva, hogy közben a Benes dekrétum érvényben van, illetve annak a cseh-szlovák becsatlakozásnak feltételeként hatályos, amit önmagába a szöveget értő embernek az egyértelmű gyilkolására felszólító dokumentumként kezelek. A betemetett árkok, a csőrszárkok a szándékos vízgazdálkodás elleni bűncselekményt mutatják, a területi leosztása az egész történetnek, az Adria északi részétől föl a Jeges-tengerig, az Északi-tengerig, pedig a trianoni határokkal meghatározható módon mutatják ez előbb elmondottakat. Tehát a vízgazdálkodásunk a vasúti töltések összefüggésében a dolinás szisztémával kapcsolatban világítanak rá a templom és a frekvencia összefüggéseknek a mikéntjére. Tehát, hogyha egy értelmes sorozatban megnézzük ezeket a helyeket, helyneveket, geolingvisztikailag értelmezzük, akkor nyilvánvalóvá válik, hogy a víz, a frekvencia, az energiatermelés, a biológiai lét fenntartása, a harmónia, az olyan szoros összefüggést mutat ebben az magárrendszerben, ami az árasztokráciájához vezet egyértelműen. Na most ennek az ellenlábasai azok, akik képesek Erdélytől Ajkáig templomot bontani, tornyot gyújtogatni, harangokat elrabolni, önteni, kitakarítani úgy az országot, hogy a bűncselekmények, az 1000 éve folyamatban lévő
bűncselekmények nyomait ilyen veszprémi messzelésekkel, meg nyomeltüntetésekkel úgy csinálni folyamatosan, hogy ellenérve se lehessen senkinek se. Tehát gyakorlatilag a diktatúra, a tömeggyilkosságok, a megfélemlítés annyira nyilvánvalóan vannak jelen, hogy gyakorlatilag ezek mutatják az eltüntetésre szánt objektumoknak a vonalvezetését, azokat a szándékokat, amelyek a háttérben sunnyogva végig jelen voltak. Tehát az államalapítás néven elhíresült rablógyilkosságnak az alapokát, a hátterét, és a máig tartó folyamatos nemzeti vagyon, kultúrvagyon és tárgyi vagyon értékek elleni bűncselekményeket is ideértem.